Szeretlek, fiam, ezt mondta az őrizetben lévő gyanúsított, amikor megérkezett a bíróságra. Az asszonynak feltehetően többrendbeli csalás, okirattal való visszaélés és magánlagsértés írható a számlájára. Elképesztő az egész. Eredetileg 4 gyermekének szeretett volna egy lakást vásárolni Zsoldos Erzsébet, de mint mondja, a gyanúsított meggyőzte arról, hogy a házvásárlásra fordított pénzt inkább fektesse be. Mivel a sértett személyiségfejlesztéssel foglalkozik, ezért jó ötletnek gondolta, hogy a csaló segítségével Abu Dhabiban egy ezzel foglalkozó vállalkozást hozzon létre. Ilyenkor, amikor az ember elmegy lakást nézni, akkor feltételezik róla, hogy van bizonyos pénzösszeg, amit aztán, amihez csak gyakorlatilag valami ürügyet kell kitalálni, hogy csaljuk ki a másik zsebéből. Tehát így kezdődött a dolog. Nagyon hamar gyakorlatilag előállt az, amiután kifogadott, hogy én mit csinálok, hogy ebben mekkora üzleti lehetőség van. Ezt a pénzt nem szabad most odaadni a gyerekeknek, hanem egyszerűen be kell fektetni. Meg sem kérdőjeleződött bennem ez, hogy hát ez az egész valami elképesztő kitaláció, és nagyon meggyőzően adta elő a maga érveit. Tehát, hogy ő mennyire ismert kint a kinti világban, mennyire jóban van a sejkekkel, hogy ő már nagyon sok embert kivitt, és akkor mondott mindenféle üzleteket, amiket kint üzemeltet, mint én például, hogy halkolbászost vitt ki odakint, szarvasgomba szalámi készítőt, stb. Menjünk ki Abu Dhabiba, neki ott ismerettsége van, nekem tudásom van, rakjuk ezt a kettőt össze. Tehát én, mint trénerként, személyiségfejlesztő coachként, személyi edzőként dolgozom. Én azt gondolom, hogy ez tényleg egy olyan ág, ami hosszú távon tényleg nagyon sokat hozhat a konyhára. Zsoldos Erzsébet miután több mint 5 millió forintot kifizetett a csalónak, rájött, hogy valami nem stimmel az asszonnyal, és feljelentést tett a rendőrségen. Egyelőre még egyedül csak őt hallgattuk ki gyanúsítóként. A fehérvári nyomozók a nő Török Bálinti lakásában házkutatást tartottak, miután a budaörsi rendőrkapitányság járőrei elfogták az 50 éves asszonyt. A gyanúsítottat őrizetbe vették az egyenruhások, a székesfehérvári törvényszék pedig 30 napra előzetes letartóztatásba helyezte. Kiderült, hogy nem egyetlen sértetről, hanem nagyon sok sértetről van szó. Országszerte követett el bűncselekményeket ez az 50 éves asszony különböző sértettek sérelmére, úgy, hogy tévedésbe ejtette tulajdonképpen az áldozatait, és ezáltal különböző nagyobb összegeket csalt ki tőlük. Az asszonynak azóta 2 ügyvédje is van, akikkel elmondásuk szerint régi az ismerettség. Azt azonban a debreceni és a komáromi jogászok is cáfolják, hogy eddigi kapcsolatuk szakmai lenne. A védők az ítélet ellen fellebbeztek, szerintük ugyanis a bűncselekményeket nem a Török Bálinti asszony követte el, hiszen ő maga is csak áldozat. Mi sem kaptuk meg a pénzünket, mert az állítólagos befektető vagy ígérgető eltűnt. Nem lehet utolérni, és épp ezért szükséges az, hogy máshogy nem polgári jogi eljárásban megpróbáljuk visszaszerezni mi is a kint lévőségünket. Kategórikusan tagadja a terhére rótt bűncselekmények elkövetését. A védelemnek a meggyőződése az, hogy ezek a terhünk előtt gyanúsítások vagy bűncselekmények, ezek nem igazán csalás bűncselekmények, hanem esetlegesen más, és méghozzá polgári jog kategóriába tartozó cselekmények. Megjegyzem, hogy van olyan gyanúsításban szereplő cselekmény, melyben védencünk is sértett. A Török Bálinti nő több bűncselekmény elkövetésével is gyanúsítható. Volt például olyan férfi, aki pénzt adott neki abban a reményben, hogy kosárlabda edzői állást szerez neki az Egyesült Arab Emírségeken, vagy olyan család, akik lakásvásárlás címen 15 millió forintot utaltak át neki.